2019. január eleje. A Liszt Ferenc repülőteret beborítja a hó. Csókai doktor és Pataki doktor csaknem egy éven át vártak erre a napra. Magyarországra érkezett a bangladesi sziámi ikerpár. A teljes családjuk, anyuka, apuka és a nővérük is jött. Egy egész őszt és telet fordítottunk arra, hogy a gyerekek itt lehessenek, szinte nem is hittük el, amikor ez a gép leszállt. Hello, hello! Gyertek, hello! Fogjuk. Itt voltak ők, január 5-én megérkeztek az Emirates járatával. Úgy esett a történet, hogy a hóesésbe, tehát az év leghidegebb napján érkeztek meg azok a kis gyerekek, akik havat életükben nem láttak. A családot egy bangladesi plastikai sebész Emu doktor kísérte Magyarországra. Az, hogy Bangladesből ide utazzanak, egyáltalán nem volt egyszerű feladat. Már az sem volt egyszerű, amikor Rabejáról és Rukajáról külön fotót kellett készíteni a magyar vízumokhoz. The problem that arises when we go for the visa is a separate photograph of Rabea and Rukaya. So when I went to the studio with them, the cameraman was out of no point say how could I take individual picture of them. So somehow it was managed. I mean, it was taken in a snap and then cut into parts. Eleinte a légitársaságok is vonakodtak, mert nem tudták, mivel járhat egy fejüknél összenőtt sziámi ikerpár utaztatása. Végül a bangladesi orvos vállalta a felelősséget a gyerekekért, így szállhattak fel a gépre. Date of the journey and we actually onboarded in their aircraft. And I did not understand what I should have to do. What will happen when the aircraft will fly? Whether the child will cry, or they will develop some kind of hypoxia or something like. I did not have any idea what could be the result of this flight. So I bring Rafia with me, the older girl. She was with me, and I put the parents in two sides of the seat, and Rabea and Rukaya in the middle. And the aircraft, the crews helped us a lot. They settle them. Belt, give the belt, stable the patient. And when we take off, they cried at the time. So when they cried, I was a little bit puzzled that is there anything wrong or not. But by the grace of Almighty, everything was settled down within half an hour. There was no such obvious sign of anything wrong with them. And I was assured. I think that I had a deep breath at the time. Yeah. Okay, just come with me, okay? Emlékszem, hogy nagyon nagy készülődéssel, szeretettel, gondoskodással mindenre kiterjedően készültünk az ő érkezésükre. Előkészítettünk egy személygépkocsit, takarítottuk, fertőtlenítettük, plédeket helyeztünk el mindenkinek az ülésére, hiszen ugye tél volt, amikor megérkeztek, ráadásul egy olyan napszakban, amikor még látható is volt, hogy végtelen hóesés az, amikor a repülőgép leszáll. Ez az ő számukra ugye egy nagyon furcsa, idegen látvány volt és élethelyzet volt, hogy a melegből a hidegbe ráadásul egy olyan csapadékba érkeztek, vagy egy olyan csapadékos időjárásba érkeztek, ami hó volt. So warm enough? Warm enough? Are you cold or warm enough for you? No, okay. All right. Weather of Budapest on that particular day when we landed in January was terrible. I mean, there was snowing everywhere. And that was the only one aircraft which was permitted to land on that particular day because this was their passion. So when we landed in the Budapest airport, we just see everything is white. My hand a little bit cold. Just hey, come on, little baby girls. Welcome to Hungary. Welcome to the winter. Okay, this is a so exciting day for everyone.
Beszálltak mellém az autóba, én arra figyeltem, hogy mosolyogjak, és végig mosolyogjak, és végig derűt és kedvességet árasszak önmagamból, hogy megpróbáljam könnyíteni az ő helyzetüket velem, egy idegen, soha nem látott személlyel. Nagyjából tudtam, hogy mire kell, hogy készüljek. Láttam fotókat, láttam videókat, doktor úr mutatott nekem képeket a gyerekekről, el tudtam képzelni, magam előtt el tudtam képzelni az ő látványukat. Mégis élőben megpillantani őket, mozogni, beszélni, mosolyogni, egészen megdöbbentő érzés volt. Kezdetektől fogva két különböző személyiségnek kezeltem őket, hiszen amíg az egyik mosolygott, a másik csak nézett rám, és nem mosolygott. Amíg az egyik kacagott, addig a másik egy picit sírdogált valami miatt. Itt még bizonytalan volt, hogy a családnak meddig kell Magyarországon maradnia. Annyit lehetett tudni, hogy több hónapról, akár fél évről is szó lehet. De ez az ikrekre váró vizsgálatok eredményein múlt. Roppant jó érzés volt, hogy itt vannak végre, egy hatalmas felelősség is tornyosult előttünk, hiszen tudtuk, hogy itt egy végső visszaszámlálás kezdődik, a műtétet tervezni kell, végre kell hajtani a vizsgálatokat, és ez lényegében az alapítvány terhelte ez a nagy felelősség, az ikrek teljes ellátását illetően, az ikrek elszállásolását, a vizsgálatokat illetően, és minden egyes orvosi döntést illetően a felelősség az a miénk volt. This decision was my Bangladesh Prime Minister, also Greg sir, also Shamantala Sen, everybody, and only expanded extension necessary for my twins. So where take decision, we will go in Hungary. The second challenge was accompanying the parents and the patient to Budapest. Yes, but to be very honest, the family is very humble. They were very humble and they were very cooperative. They tried to follow each and every instructions from our side, and when the parents, I actually discussed with the parents regarding the itinerary, how we'll go from where, and in Budapest what we are going to do. So they were very much cooperative with me. The interesting story is that when I was not supposed to go first, but when I went to the Prime Minister, so I was there to meet her regarding the updates of their visit to Budapest. And at one stage, she was asking, "Who from you are going to Budapest?" And actually, there was no plan that any of our doctors will go to Budapest. But she was so concerned that she told that one of you should go to Budapest. You should have to learn. You should have to accompany the patient. So it was her instruction to let us go to the Budapest, and that's why I was assigned to go to Budapest with them. A családot és Emu doktort egy speciális otthonban szállásolták el. A rájuk váró magyarországi hónapokban ez lett az otthonuk. So it's been for myself, I think it's been a great opportunity to see the special babies out there, and sometimes here is Dr. Greg Patak is the great person, a great heart, and he left all his scheduled work to come and visit the child every day, twice, to see what they eat, what they wear, how they live their life. So he has been given all his support, and his family is also there. His wife is also helping to make the family comfortable in this situation, in this scenario. So everyone, please pray for Rabea and Rokeya. We want to give them a new life. We don't want to make their smile get away from the world. We want to show the world what friendship
can do. And the friendship between Bangladesh and Hungary will get a new point definitely with the successful separation of Rabea and Rokia. Itt 2019. januárjában a két kislány már túl volt egy nagyon komoly orvosi szenzációnak számító műtéten. A korábban közös érhálózatukat már szétválasztották. Ahhoz, hogy megértsük, ez mit jelent és hogyan zajlott a beavatkozás, még egy évet vissza kell mennünk az időben. Ez 2018 eleje. Csókai doktor és Hudák doktor néhány napja tértek haza Bangladesből. Hudák doktor volt az, aki az ikerlányok keringését egy hete szétválasztotta. Most megmagyarázzuk, hogy ez mit jelent. Ez a modell a fő agyi vénákat ábrázolja. Ez volt az egyik első olyan modell, ami a műtétsorozathoz készült. Ez a fő véna megy, elágazik, megy, lejön ki a nyakon. Elágazik, erre megy. Ez a fő véna. Ez szedi össze az agyféltekékről a vért. Vannak oldalt is vénák, amiknek most óriási szerep jutott ebben az esetben. Vegyük nagyon sematikusan, az történt az ikreknél, hogy nem vált szét ugye egypetéjű ikrek, nem vált szét az osztódó, megtermékenyített petesejt, és együtt kezdtek el fejlődni, és valahogy így fejlődtek, hogy így összetapadtak a fejtetőnél fogva. És mondjuk nagyon sematikusan, ahogy így görgetem ezt a két fővénát, ez közös. A közös véna rendkívüli kockázatot jelent egy szétválasztó műtétnél. A páciensek, akiknél ezt a múltban mégis megpróbálták elvágni, szinte kivétel nélkül meghaltak a műtőasztalon, egyszerűen elvéreztek. Eddig ezt sebészi úton próbálták szétválasztani. És ez okozta főképp, az egyik fő oka volt a halálnak, mert olyan vérveszteség volt, amíg ezt szétválasztották, újra összevarták, hogy egyszerűen nem lehetett pótolni a kivérzést. Csókai doktornak az az ötlete támad, hogy a közös vénát még a tényleges szétválasztó műtét előtt le kellene zárni. Azt tudni lehet, hogy a vér, ha egy szállítóeret lezárnak, jó eséllyel más erekbe folyik el. Ez a beavatkozás úgy néz ki, hogy egy katéterrel fel kell jutni az érintett érszakaszba, ahol fel kell fújni egy kis ballont, ami lezárja az eret. Egyszerűen hangzik, viszont az egész világon alig néhány olyan orvos van, aki képes egy ilyen beavatkozást végrehajtani. A Honvéd Kórházban dolgozó dr. Hudák István az egyik ilyen orvos, ezért ő végezte el a műtétet Bangladesben. Combhajlatból indulunk, és megyünk föl a vénákon, föl, bebukunk kisvéna, és elérkezünk ehhez a közös vénákhoz. És ott fölfújni egy balont, amivel lezárjuk, és amikor lezárta ezt a közös vénát, akkor tudja nézni, hogy el tud-e folyni a vér, vagy nem. Ezt lehet nézni az érfestésen, mert az érfestés az olyan, hogy telítődik az artéria, aztán megy el a vénákon. Ehhez kell az ő fantasztikus tudása és gyakorlata, hogy ez alapján végül úgy tudta megítélni, így képződött le benne, hogy elmondta, hogy 20% hogy belehalnak, 80% hogy túlélnek. Szerinte van jó oldalhálózat, amin elmegy ez a vér, ha tulajdonképp hirtelen lezárjuk ezt a közös vénát. Az utolsó mozzanat előtt Hudák doktor elmondta a szülőknek, hogy 20%, hogy a kislányok meghalnak, 80% hogy túlélik, és megkérdezte, hogy folytassa a műtétet. Hát borzasztó megijedt ettől, és mikor megmondtam, hogy most keletkezik azt a pillanat, ami döntő lehet, és a szegényke azt mondta, hogy mentsünk egyet, akkor másik áldozunk. De hogy gondolt? Hát egyszer nekem fejében... Ezt mondta, ezt nekem nem képzel el, azt mondta, hogy de tudod, én éreztem hogy mégis Európából jötték valami két sebész, Isten tudja kicsoda, lehet az anyukája azt gondolta, hogy mit tudom én, hogy ezek fogják most valami megműteni, itt most megoperálják, gyerek fog meghalni, nem volt benne ezt a bizalom. És mikor jött ez a pillanat, hogy most zárjunk, hogy nem, akkor azt mondta, hogy hát látta, hogy visszalépés nincs, és akkor legalább egy maradjon az életében. És akkor én erre mondtam neki, hogy a szó se lehet róla, hogy vagy kettő, vagy nem csinálok semmit. Utána István lezárta, és vártuk a csodát, ami bekövetkezett. Első csoda az volt, hogy a gyerekek fölébredtek
az altatásból, és ugyanúgy ébredtek, mint előtte voltak, tehát normálisan ébredtek. A második csoda az volt, este is jól voltak, és a leggyönyörűbb meg az volt, hogy reggel, amikor mentünk őket meglátogatni, ott játszottak Virgoncán. Tehát, hogyha 16 órát kibírták, és nem következett be olyan agyduzzadás, aminek neurológiai jelei kellett volna, hogy legyenek, akkor ők akkor jól vették ezt az akadályt. Aztán másnap készült CT meg MR kép, és azon látszik is, hogy semmiféle ödéma nincs az agyba, viszont ott van a ragasztóanyag benn középen. A műtét tehát tökéletesen sikerült. Ez azonban nem csak az ikrek életében volt fontos lépés, ez egyben egy orvosi szenzáció is volt. Azért számít tudományos mérföldkőnek ez a lépés, mert először sikerült fejüknél, koponyájuknál összenőtt sziámi ikreken belül az agyi szállítóérhálózatot külön választani már a műtét, a végleges szétválasztás megkezdése előtt, ezzel a lehetőségét annak, hogy csökkentett rizikóval válasszuk szét a két gyermeket, megnöveltük. Az első, és azt mondanám, a nagyon korai halál veszélyén jutottunk túl az István műtétjével, de ott van még az agy szétválasztása, ahol nagyon sok agykérgi sérülést lehet okozni. Ezért nagyon fontos a mikrotechnika, amit ugye állandóan gyakorlok a boncterembe, meg amúgy is. És ott van aztán a harmadik rész, a Gergő része, a plasztikai fedés, mert ha az nem sikerül, akkor minden munka tönkre megy, ha bejön egy infekció, egy fertőzés, egy gennyedés, és itt azért arra kell gondolni, hogy itt minimum 16 órán át, vagy 20 órán át nyitott sebek lesznek. És bele kell tenni ezt az egészet egy bangladesi környezetbe. Térjünk vissza 2019. januárjába. Egy év telt el azóta, hogy Hudák doktor szétválasztotta az ikerlányok vénás érhálózatát. Most pedig megérkeztek Magyarországra, hogy akár egy fél éves itt tartózkodás alatt felkészítsék őket a végleges szétválasztó műtétre. Nagyon vártuk őket, hiszen indult a történet, indult a végső visszaszámlálás, amely arról szólt, hogy volt körülbelül 2 hetünk arra, hogy a tervezett nagyműtétig, az expander behelyezésig, a magyarországi nagyműtétig elvégezzünk olyan vizsgálatokat, amelyek igazolták azt a teóriánkat, hogy szétválaszthatóak a gyerekek úgy, hogy várhatóan, hogyha jól sikerül minden, akkor nem lesz komoly neurológiai, idegsebészeti károsodásuk. De a kihívást nem csak az orvosi vizsgálatok és a műtétek jelentették. Meg kellett szervezni az ikrek és a többiek magyarországi életét. A család mellé elsősorban kellett valaki, aki folyamatosan velük van. Pataki doktor ezzel a feladattal egy profi ápolónőt, Mariant bízta meg. Gyerekosztályon dolgoztam, de azért még hasonlóval nem találkoztam így szemtől szemben. Először nagyon furcsa volt, de egy mackó volt a kezembe, és megmutattam nekik, és egyből jöttek hozzám, és kinyílt a szívünk, és onnantól kezdve több hónapig nagyon nagy szeretetben éltünk így együtt. Szükség volt még egy pszichológusra, aki folyamatosan tartotta a kapcsolatot a családdal, figyelte a gyerekeket. Ő Zsuzsa, klinikai szakpszichológus, aki kórházakban fekvő, műtét előtt álló és krónikus beteg gyerekekkel foglalkozik. A szülőkkel kellett beszéljek azért, hogy egészen biztosak lehessünk abban, hogy ők tényleg akarják ezt a műtétet. Tehát, hogy mielőtt lett volna még az a nagy plasztikai beavatkozás. Mert hogy felmerült az a gyanú, hogy talán egy kicsit, mint hogyha elbizonytalanodtak volna. És úgy megvan a kép, ahogy ott volt az anyuka valahol ott a konyhasarokban, apuka később előjött, a gyerekek azok, nem is tudom, talán a Mariannal voltak fent, aztán idővel hozták le őket. És az úgy nagyon megvan, hogy beszéltem az anyukával, az összes kétségeiről, mindenről, és ahogy így könnyek között mondta, hogy hát itt nincs mit tenni, mert hogyha
azt akarja, hogy a gyerekeknek saját életük legyen, akkor be kell vállalni minden rizikót. Természetesen az iszlám család körüli feladatokban nagyon sok más ember is segített, főként Pataki doktor közvetlen munkatársai. A család szép lassan belerázódott a magyarországi életbe. Az ikrek és a nővérük Rafia rengeteg gondoskodást kaptak. Az átlag hétköznap, hogy elég sokáig szerettek aludni, de minden reggel bekopogtak hozzá, mert egymással szemben levő szobában laktunk, és akkor a szülők levonultak reggelit készíteni, és akkor tudták azt, hogy egy kis rúzsozás lesz, egy kis készülődés, és hát az apuka nagy nehezen megengedte egy kis parfüm, egy kis szájfényt a lányoknak, úgyhogy szépen tollászkodtunk, és úgy mentünk le hárman reggelizni. Nagy boldogan. Ez minden reggel így volt, hogy kopogtak, jöttek, és mother, és akkor bejöttek hozzám, és szépen készülöttünk. Tudták mi, hol van. Mai napig felmutatom a golyósdezódot, tudják, hogy mire használható, és hát ők is kezdtek hiúk lenni, persze. Az anyuka az többször mondta, hogy miközben a családban mindenki elfogadta a kislányokat így, ahogy vannak, azon közben azért a tágabb környezet, a falu, az meg hát nem annyira. És hogy ő neki azért napi szinten kellett azzal szembenéznie, hogy megnézik a gyerekeit, hogy hibáztatják őt, hogy ezek a fura... Ugye hát azért ez itthon nálunk is van, hogy a jóisten megverte, Allah megverte, ki tudja miért verte meg, ki tudja milyen bűnt hordoz a család, ami miatt ez így történt. Tehát, hogy ő ebbe folyamatosan beleütközött mind a két szülő. És hogy hihetetlen erőfeszítések árán tudtak ők egy olyan környezetet teremteni ezeknek a gyerekeknek, amiben ez a két kislány, ez jól érezte magát, boldog volt, gyereknek érezhette magát, szeretett gyereknek érezhette magát. Tehát, hogy tényleg azt lehetett látni a gyerekeken, hogy meg vannak valahogy védve ettől az egész külső világtól, de hogy ez a szülőknek nagyon-nagyon sokba jött. Az orvosi rész mellett ezeknek a terheknek egy részét is át kellett vállalnia az alapítványnak. Elsősorban az anyukát, Taszlimát kellett tehermentesíteni, ebben a legtöbbet Marian tehette. De neki az is a feladata volt, hogy vigyázzon a gyerekekre, nehogy bármilyen betegséget is elkapjanak. A legegyszerűbb náthától is óvni kellett őket. Télen érkeztek, a felső légúti húrutot sok elkaphatták volna a gyerekektől. Tehát itt nekem nagyon kellett figyelni keményen, hogy inkább csak magunk játszunk, tehát el kellett szeparálni. Kézmosásra tanítani, ugye hát a szülőket is sokkal több kézmosásra, mint ami elvárható, tehát a higiénia is, és igen, és az elején megfázvan érkeztek a lányok, nem hallottak még az orrszívásról, tehát azt is meg kellett tanítanom, hogy az orrtoalettet hogyan végezzük itt Magyarországon, Európában. Ez a Maci, Rafia. A család szép lassan belerázódott a magyarországi életbe. Persze voltak kihívások, olyan is, amire korábban nem gondoltak Pataki doktorék. Ilyen volt például a család élelmezése. Mi azt gondoltuk, hogy megérkeznek, tudjuk, hogy milyen szokásaik vannak, milyen ételeket esznek, miktől tartózkodnak, mi az ő gasztronómiai világuk. Ettől függetlenül szembesülni kellett azzal, hogy a fűszerezése például azoknak az ételeknek, amikre mi azt gondoltuk, hogy bár nem esznek csak szárnyast, annak a szárnyas ételnek mondjuk a fűszerezése, ami elképzelésünk szerint majd biztos minden bizonnyal megfelel nekik. Kiderült, hogy nem. Szépen lassan elkezdtek bennünket nagyon udvariasan megkérni, hogy bizonyos fűszereket szerezzünk be, hogy bizonyos élelmiszereket szerezzünk be, hogy ne kész ételeket vigyünk nekik, hanem ők nagyon szívesen elkészítik maguknak az ételeiket.
Ez egy majom, monkey. A szállásukról nem túl gyakran mozdultak ki. Taslima Mariannal együtt folyamatosan az ikrekkel volt. Az édesapát Rafikult és az ikrek nővérét Rafiát Kriszta halmozta el programokkal. Én például rendszeresen vittem magammal őket a Szent István bazilikába, én ott énekelek, a kórusnak vagyok a tagja már 25 éve, és egy óriási felismerés volt az ő számukra az, hogy például egy templom, Magyarország egyik legnagyobb temploma, a mi egyházi keresztény katolikus, római katolikus kultúránkban így néz ki, hogy miket ábrázolnak szobrok, hogy kiket ábrázolnak szobrok. Ezeket én szépen elmagyaráztam nekik, és próbáltam bevezetni őket ebbe a világba. Azt, hogy Európába jött, az nekik nehéz volt. Bizonyos dolgokat tényleg a kaja, a szállás, a ruha, a időjárás, minden más volt, és ők lehet, hogy valamikor nem mondom, hogy szenvedtek, hanem kell, hogy más volt, ezt így mondanám, de ők akkor is álmodozták. Egy remény és egy álom, ami benne, különösen az anyukám mindig azt mondta, neki az nem zavart semmi, amikor a nap végén ő ült, és azt gondolkozta, hogy egyszer majd ez a gyerek, 2 gyerek lesz. Első nap, és akkor most megyünk a vizsgálatokra, és a drága Marian annyit segít nekünk, hogy nem igaz. Jó, na most lifttel tudunk menni? Tudunk lifttel is jönni, jó. Hát megjöttek a ikrek. Megjöttek az ikrek, igen. Aztán megkezdődtek az első vizsgálatok is. Ekkor még az volt a legfontosabb, hogy az orvosok a lehető legjobban megismerjék a gyerekek egészségi állapotát ahhoz, hogy az esetleges nehézségekre fel tudjanak készülni. Ebben elsőként a Semmelweis Egyetem állt a Cselekvés a Kiszolgáltatottakért Alapítvány mellé. A 250 éves orvosegyetem önmagában léténél fogva, meg Semmelweis öröksége kötelezett minket arra, hogy e program mellé álljunk. Én egyébként rektorként egy bevállalós operatőr vagyok, tehát én intervenciós kardiológusként dolgozom, és tudom azt, hogy vannak olyan műtétek, amelyek nem kis kockázattal járnak, de az egyetlen megoldástól nem szabad elzárkózni. Tehát ha jól körülnéztünk, megterveztünk, csapatot építettünk, megvitattuk a lehetőségeket, és megegyeztünk, és ezzel a beteg is egyetért, akkor bele kell vágni, és hát így álltunk mi ehhez. Az elején nagyon féltek mindentől. Féltek a kórháztól, féltek az új emberektől. Aztán látták, hogy ott van az anya, meg én is ott vagyok, kezdték megszokni tulajdonképpen. A szuritól persze sírtak. Volt körülbelül 2 hetünk arra, hogy a tervezett nagyműtétig, az expander behelyezésig, a magyarországi nagyműtétig elvégezzünk olyan vizsgálatokat, amelyek igazolták azt a teóriánkat, hogy szétválaszthatóak a gyerekek úgy, hogy várhatóan, hogyha jól sikerül minden, akkor nem lesz komoly neurológiai, idegsebészeti károsodásuk. És ehhez kellett csinálni egy CT-t, komputertomográfiás vizsgálatot kellett csinálni, egy mágneses rezonancia vizsgálatot, és mindezt még a műtét előtt, azzal párhuzamosan, hogy természetesen gyerekeknek a teljes kivizsgálása, a belgyógyászati kivizsgálása, gyermekgyógyászati kivizsgálása, fülorgégészet, szemészet, pszichológiai vizsgálat, tehát ezek mind része voltak ennek a csomagnak, és ezt át kellett gyorsan vinni, hiszen a műtét az ki volt tűzve ugye január 3. hetére. A pszichológiai vizsgálat ugyanolyan fontos volt, mint az összes többi. Császár Zsuzsa nem csak a gyerekekkel foglalkozott, hanem a szülőkkel is. A szülők voltak azok, akiknek dönteniük kellett arról, hogy az orvosok belevágjanak-e a végső szétválasztó műtétbe, vagy sem. Ezt is többször elmondták, ezt az apuka is mondta többször a tolmácsolásban, hogy alak az minden léleknek egy testet rendelt, és hogy
és hogy csak akkor tud alak rendelése is teljesülni, hogyha ezek a gyerekek nincsenek egyben. Mert hogy egy testben két lélek nem tud egy emberi életet élni. Ahogy a család egyre több időt töltött Magyarországon, a körülöttük lévő emberek egyre több részletet tudtak meg az ikrek születésének körülményeiről és a bangladesi életéről. Taslima eljárt vizsgálatokra, ultrahangvizsgálatokra is a várandóság alatt, és ott azt mondták neki, hogy egy baba várható, akinek a koponyája nagyobb a szokásosnál. És a szülésnél jött a meglepetés, hogy itt bizony 2 gyermekről van szó, egy fejüknél összenőtt sziámi ikerpárról. A kicsik születése után Taslima rögtön elkezdett segítség után kutatni, mert a kórházban azt mondták neki, hogy az ikreknek legfeljebb csak néhány órájuk vagy napjuk lehet hátra, úgyhogy szépen vigye haza őket és búcsúzzon el tőlük. Bangladesben annyit tudtak tenni a kicsikért, hogy rendszeresen visszahívták őket kontrollra, ahol megállapították, hogy hát továbbra is össze vannak nőve, és továbbra sem tudnak értük tenni semmit. Taslima ezzel párhuzamosan járta az egészségügyi intézményeket és a médiát. A gyerekek és a szülők egyre több befolyásos ember figyelmét keltették fel Bangladesben. Többek között egy Sarita Milat nevű hölgyét, ezt követően Sarita egyre több követ mozdított meg, hogy a család segítséget kapjon. The first time when I heard of them was back in 2017, and the babies actually came into Sheikh Fazluddin Nisa Hospital, and I saw these 2 14-month-old, lovely 2 little babies. They were full of life. You saw them, the first time I saw them, I was amazed by the way they looked. Their heads were joined together and they were just a total entity, you know, and they just tugged at my heartstrings. I saw them and I totally fell in love with them. It was emotions from the get-go. Both of them grabbed hold of my fingers and they were just amazed with the necklace that I was wearing, and they were holding it, they were giggling and laughing, and I asked them what their names were, and the mother came and said they were Rabea and Ruqayya. You know, in Bangladesh, our culture is very much ruled by the myths that surround it. Although we're a Muslim country, people always say that if someone has done bad things happen. And I knew that these 2 babies growing up, without this surgery, they would have had a lot of stigma attached to them. You really need to step back and see the hurdles and the obstacles that are surrounding them every day. Especially in any situation, being a parent to girl children, it's hard enough. But then to be parents to such special children, it obviously puts a lot of worries to a lower middle income family household, that how, as these children grow, how is it that you're going to be able to take care of them? How are you going to cater to their needs? What happens as they are growing older, as the parents are aging? What will happen to these 2 children? Vagyis Taslimáé volt az az erő és az az akarat, ami minden követ megmozgatott azért, hogy a gyerekei külön életet élhessenek. Még úgy is, hogy az édesanyja pontosan tudta, esély van arra, hogy a kicsik nem élik túl a beavatkozást. Én azt láttam, hogy ő mindig azt mérlegelte, hogy lenne jobb. Tehát, hogy a halállal szemben az az élet, ami ezekre a gyerekekre várna, az rosszabb. És hogy valahogy ettől tudott ő így, és hát ez Allakkal megtámogatva. Tehát én ezt láttam, hogy ez ezért ment neki. A legfontosabb orvosi vizsgálatok a szövettágítók beültetése előtt az MRI és a traktográfia volt. Ki kellett deríteni, hogy mi történhet akkor, ha az idegsebészek elválasztják egymástól a gyerekek agyának összenőtt részét. Jött a következő lépés, amelyhez egy fontos diagnosztikus módszer,
az MR-nek az alkalmazása kapcsolódott, akkor kellett eldönteni, mi lesz a stratégia, hogy ez a kis traktus, amellyel összenő az agy, ott azokban futnak-e olyan fontos pályák, amelyek adott esetben életet veszélyeztető állapotot tudnak. Ez egy nagyon komoly diagnosztikus vizsgálat. Én emlékszem, ott voltam egyébként ezen a vizsgálaton. Ez egy speciális feladat volt, hiszen az egyetemünkön az anesztesek, a gyerekgyógyászok, a radiológusok mind jelen voltak, és igyekeztek legjobb tudásukkal megfelelni ennek. Ez gyakorlatilag egy majdnem teljes napot felölelő feladat volt, és ezután történt a tervezés a tovább. A vizsgálatot dr. Valálik István idegsebész irányította. Később a tényleges szétválasztó műtét alatt Csókai doktor mellett ő volt a másik vezető idegsebész. A rengeteg vizsgálati eredmény kiértékelése után a magyar orvosok készen álltak arra, hogy a bangladesi szülőknek egy részletes kockázatelemzést adjanak a szétválasztó műtét várható következményeiről. Ez több részletben történt. Az egyik ilyen alkalommal készültek ezek a felvételek. Dr. Csókai András és dr. Pataki Gergely mondandóját a bangladesi sebész Emu doktor tolmácsolta a szülőknek. Esélylatolgatás van, el kell magyarázni a szülőknek, hogy milyen valószínűséggel lehet baj a műtét során. Egy rizikóanalízist kell nekik lefordítani az ő nyelvükre. Most van angol banglatolmács, most találtunk egy magyar banglatolmácsot is, aki segít nekünk ebben. Kéne tudnunk információkat. Igen, ebbe igazad van, de a traktográfiának a további kiértékelése csak valamivel közelebb visz minket, hogy mozgás-koordinációs zavar, extrapiramidális zavar elképzelhető, ami aztán rehabilitációval korrigálható. Ő reméli, hogy sikerülni fog, de hogyha nem, akkor pedig abban reménykedik, hogy alapod neki még gyereket, ha meg nem, akkor még gyereket, de hogy mindenképpen. Az egyik legnagyobb mérföldkő a pont, ahonnan már nincs visszaút, a már többször említett szövettágítók, vagyis expanderek beültetése volt. Ezeket gyakorta használják orvosok, de most egy olyan feladatot kellett megoldani a segítségükkel, amilyenre ezidáig még soha nem volt példa, nem csak Magyarországon nem, de sehol máshol sem. Ebben az Operation Freedom nevű műtétsorozatban minden lépés egymásra épül. Ugye ahhoz, hogy tovább menjünk és a végső szétválasztást elvégezzük, muszáj volt a műtét előtt nekünk annyi szövetet generálni a gyerekek fejére, annyi bőrt nyújtani a gyerekek fejére, amellyel, ha majd szétválasztjuk őket, akkor be lehet takarni, be lehet fedni a létrejövő szövethiányt. High five, high five. Yeah. Abar. Hey. Yeah. I told them that there are certain risks out there when there could be even a fatal result for the surgery. Then the mother and the father actually grabbed my hand and they told me, this is your children. If you think that this is right, go for this. You just tell us what to sign. Do think Rabea and Ruqayya as your own children, and as a father, give your signatures in them. Miután az orvosok zöld utat kaptak a szülőktől, megtörténhetett a nagy műtét, amiért a család Magyarországra utazott. A beavatkozást a Semmelweis Egyetemen végezték. Gondoljunk két mondjuk összeillesztett felüknél, legnagyobb átmérőjüknél összetett tojásra, amit egy ilyen furcsa tojásra, amit fogunk és ketté vágunk tulajdonképpen, hogy akkor mi maradott? Ugye marad két nagy felület, amiben látszik a tojás sárgája, meg a fehérje. Legyen mondjuk a tojás sárgája az agy, és a fehér meg mondjuk a koponya. Na most, hogyha előtte nem teszünk oda még plusz tojás héjat, akkor nem fogjuk tudni beborítani
ezeket a részeket, és ugyanezt kellett csinálni a műtét előtt, a szövettágítók beültetése és későbbi hatalmasra tágítása az azt a célt szolgálta, hogy majd a végső szétválasztás közben vagy után létrejövő hatalmas szövethiányt, azt pótolni tudjuk a gyerekek saját szöveteivel. Rendelkezésre áll a plastikai sebészetben egy módszer, az úgynevezett szövettágítás módszere. Ez azt jelenti, hogy ha a bőr alá, egyébként bármely testrészre érvényes ez, a bőr alá beültetünk egy speciális implantátumot, ami kívülről sóoldattal tölthető, akkor az egyes töltések során a fölötte lévő bőr az feszülni kezd, és ennek a feszülésnek a hatására a bőrsejtek szaporodással reagálnak, tehát ahogy feszül a bőr, nem elvékonyodni fog, hanem megnő a bőrsejteknek a száma. Ennek a technikának, ennek az ötletnek a segítségével lehetett az ikrek, még összenőtt ikrek koponyájának bizonyos helyeire behelyezett több implantátum, illetve ezt expander segítségével a bőrt meggyújtani. Itt van a gyermekklinika, és a gyermekklinikához jönnek reggel az aneszteziológusok, itt fogják elaltatni Rabiát és Rukiát, akik ma este fekszik be, és akkor innen indultok, akkor a mentő viszi őket át altatva. Hajnalba mentünk be a műtőbe, miután az előző napokban ugyanebben a műtőben többször gyakoroltuk a műtétet virtuálisan, próbababán vagy a modellek segítségével. When we entered into the OT, there was a TV screen, giant screen, where there was the Hungarian, lot of Hungarian monuments picture, as well as the pictures from the Bangladesh. There was the boat, there was the flowers, there was the river. So I feel that I'm in Bangladesh. Az ikerpár összenőtt fejébe 3 szövettágító került. Ezeknek az elhelyezkedése ezen a kinyomtatott 3D-s modellen tökéletesen látszik. A nehézséget az okozta, hogy nagyon kevés olyan hely állt rendelkezésre, ami a későbbi szétválasztás során a metszéseket nem fogja zavarni, illetve más normálisan működő szervet sem zavar. Tehát nagyon kevés ilyen hely volt, ezért is kellett több expandert beültetni, több szövettágítót beültetni. Ezeknek speciális alakjuknak kellett lenniük, speciális méretűeknek kellett lenniük, hogy a felhasználható terület teljes egészében kihasználásra kerüljön, illetve mivel több szövettágító egyszerre került beültetésre, ezért időt is lehetett nyerni. Azt gondolom, hogy önmagában már ez világszenzációnak számít. A másik nehézséget az okozta, hogy ezek nem állnak rendelkezésre, ezek a fajta speciális alakú és méretű szövettágítók, ezeket le kellett gyártatni. Ezeket ki kellett fizetni, el kellett hozni, ez mind-mind az alapítvány munkáját és elkötelezettségét dicséri. Kicsit hasonlít a mellimplantátumokra, tehát szilikonból van, és steril folyadékkal, fiziológiás sóoldattal tölthető. 3 expandert helyeztünk be végül gyerekekbe, egy nagyot és 2 kisebbet, és ezek az expanderek, szövettágítók elkezdték folyamatosan a bejuttatott folyadék segítségével tágítani a bőrt lágyrészeket. Beültetés az egy endoszkópos technikával történt, tehát a kis lyukon betolt speciális tükör, endoszkóp segítségével tudtuk végigpásztázni belül a kialakított üreget,
hogy ne kelljen nagyot metszeni, mert ha nagyot metszettünk volna, akkor nem tudtunk volna olyan mértékben, olyan gyorsan tágítani. Ez teremtette meg a feltételeit a gyerekek túlélésének. Hát a túlélést lehetővé teszi az agyak szétválasztása, de a hosszas túlélést, a biztos túlélést, a fertőzésmentes, fizikailag jól védhető túlélést, azt jó minőségű bőrrel való fedés biztosítja. Ezt sikerült több Magyarországon végzett előkészítő műtéttel lehetővé tenni, tehát megteremteni a feltételeit annak, hogy amint a koponyacsont és az agyállomány szétválasztásra került, rögtön saját anyag, saját bőr, ugye nem testidegen, hanem saját anyag álljon, szövet álljon rendelkezésre kellő mennyiségben, ami elegendő lesz ahhoz, hogy a szabaddá váló két agyfelszín biztonságosan bezárásra kerülhessen. Még erre dönteni, nem annyira ideális, ugye, mert akkor ki kéne oldani. Egyszer megszámoltam egy ilyen fotón, hogy 22-en voltunk jelen a műtőben például, és minden embernek a segítsége kellett. Hát ilyen 2 gyerek altatásáról volt szó, 2 teljes altató csapat. Altató orvos, aneszteziológiai asszisztensből is 2, a műtős fiúkból, ugye orvosból, plastikai sebészből. András is bejött például a műtétre, és néhányan, akik a végső szétválasztáson részt terveztek venni, vagy mi úgy terveztük, hogy részt vesznek, ők is már nézték, hogy forgatható a 2 gyerek műtét közben, hiszen itt például a fektetés, a forgatás is egy nagy know-how-t igényelt, és ezt nekünk kellett kitalálni, és ilyen formában, hogy a gyerekek altatva voltak, gyakorolni egy kicsit, hogy majd hogyan tudjuk őket forgatni. Nem volt ezzel semmi gond, mindig megtaláltuk, hogy az asztalokat milyen szögbe tudjuk odatolni, a csővezeték milyen hosszú, azt hogy tudjuk úgy oda betenni az altatógépeket, hogy a sebész is átférjen még, a műtősnő is oda tudja adni a műszert. Tehát itt minden négyzetcentiméternek ki volt találva a helye, és én rendkívüli nyugalomba tudtam elvégezni ezt a 6 órás műtétet a kollégáim segítségével. Én csak arra emlékszem, hogy terv szerint haladunk minden lépéssel előre, nincs sok vérzés, tehát minden úgy történt, ahogy azt mi elképzeltük. Ezt követően kellett ezeket a alig 20-30 milliliterrel feltöltött expandereket erre a 3 liter feletti térfogatra növelni, amit nagyon fokozatosan szabadott csak végeznünk, pont azért, hogy a szövetek tudjanak alkalmazkodni, tágulni, megfelelő minőségűek legyenek, továbbá fájdalmat se okozzunk a kislányoknak. Nem gondolod, hogy nekem is jár abból a cseresznyéből? Hosszú hónapok alatt több mint 40 alkalommal kellett növelni a bőrtágítók méretét. Az első néhány beavatkozást mélyaltatásban végezték, de ezeket követően a gyerekek végig ébren voltak. A család közben élte a budapesti életét. Az édesanyja és az édesapa rendszeresen vitték az ikreket a beavatkozásokra. Az idősebb nővér, Rafia eközben egyre több időt töltött Krisztával, Pataki doktor munkatársával. Ők olyan szinten bíztak meg aztán bennem, hogy egymagam is elvihettem a kislányt, és bárhová. Kérdés nélkül. Én mindig elmondtam, hogy hova megyünk, mit fogunk csinálni. A legnagyobb bizalmat én felém az azt jelentette, hogy a kislány nálam is alhatott. Nem egyszer, nem kétszer a saját otthonomban összecsomagolták, összekészítették, pizsamát betettek, papucsot betettek, rajzeszközöket, bármit, de folyamatosan törekedtem arra, hogy ne érezzék veszítve arra az időre sem a kislányt, vagy elveszítve, tehát mi mindig bejelentkeztünk, hogy megérkeztünk, bejelentkeztünk, hogy most legózunk, bejelentkeztük, hogy mit csinálunk, bejelentkeztünk. Tehát mindenről akartam, hogy tudjanak a szülők, hogy lássák telefonon és képalkotókon keresztül, hogy hol vagyunk és merre vagyunk. Action for Defenseless People Foundation also took the responsibilities of their daughter Rafia
to get admitted into the Hungarian school. It was far away, but they have made an arrangement to transport her to the school every day so that she can learn some Hungarian words and some Hungarian cultures out there. And this Rafia actually act as a bridge between settlement of the parents with the new culture, with the new environment. Testvér is jelen volt. Az a gyermek, aki kb. 10 éves lehetett, és biztosítottuk számára, hogy a Pető András kar által működtetett iskolába járhatott, és ott egyébként magyarul tanult, magyar énekeket tanult. Azt kell, hogy mondjam neked, hogy első körben attól féltünk és attól tartottunk, hogy majd az ottani osztályközösség, azért tudjuk nagyon, hogy a Pető Intézetben a gyerekek, sérült gyerekek, és ennek a látványa majd őt esetleg megrázza, de aztán rájöttünk, hogy neki attól nagyobbat nem tudunk mutatni, vagy nem tud semmi sem mutatni, mint sem, hogy van 2 fejénél összenőtt ikertestvére. Úgyhogy ennek következtében ő legyintett egyet, és az volt a fontos, hogy megjegyezze, hogy hívják a kisfiút, hogy hívják a kislányt, és valami. Tehát a gyerekek másként gondolkodnak. Ott megtetszett a ruhája, a másiknak a haja, az is hozzászaladt és mutatott neki valamit, tehát teljesen zökkenőmentesen. A nyelvismeret is, én azt gondolom, hogy annak megfelelően zajlott, ahogy a tankönyvben az meg van írva. Egyszer csak megszólalt, és akkor egyszer csak elkezdte használni. Jövünk haza az iskolából, igaz? Igen. És állunk a jelzőlámpánál. Milyen színű a jelzőlámpa? Piros. És mikor lehet menni az autónak? Zöld. Amikor zöld. És milyen pontot kapsz az iskolában, amikor valami jót csinálsz? Milyen pont? Piros. Piros pont. Ügyes vagy. És elől mit csináljak? Piros a lámpa. Piros. Állj meg. És hogyha milyen színűre vált? Zöld. Akkor mit csináljak? Mehetünk. Ügyes vagy. Az ikrek élete továbbra is az expanderek töltése és a rendszeres kötözések körül forgott. Ebben az időszakban az volt a legfontosabb, hogy a bőrtágítás hibátlanul menjen. Először le kellett venni mindig a kötést. Ez egy darabig fájdalommentes, de amikor már a ragasztók levételéhez került a sor, az nyilván mindenkinek húzza a bőrét, pláne ezeknek a kicsiknek. Úgyhogy már ennél a pontnál elkezdődött a nyafogás. Nyilván nem fájt, de attól még nagyon kellemetlen lehetett nekik már ez a rész is. Az ezekben a beavatkozásokban segítő orvosok, nővérek számára az is feladat volt, hogy a gyerekek figyelmét megpróbálják elterelni. Ez a lehető legtöbb esetben viszonylag könnyen ment. Masinista, hátul megvakunk, Nagyon szerették a mondókázást, úgyhogy ilyenkor nem is csináltunk mi ebből problémát, egyszerűen magyar énekeket, mondókákat mondtunk nekik, amit ők szépen a 4. hónap végére már együtt énekeltek, mondtak velünk. Ez volt a legjobb, ami lekötötte őket. Aztán volt a videó vetítés is nekik közben, az volt a másik, ami tetszett nekik, Bolyó és Babóca, teljesen egyszerű magyar mesék, úgyhogy ezeket is nagyon megkedvelték. Volt olyan is, amit apukájuk vetített nekik, az ő nyelvükön, bangladesi mesék, de azokat meg mi néztük így, úgyhogy aranyosak voltak nagyon, és nagyon-nagyon értelmesek voltak. Mind a kettő gyönyörűen mondta, énekelte velünk együtt a mondókákat. Ahogy nőtt a terjede, a térfogatuk az expandereknek úgy lett egyre nehezebb szegénykétnek a fejük, ami nagyon sérülékenyítette őket, ezért a kötéseket is egyre vastagabbá, egyre ellenállóbbá kellett tegyük. Ugyebár 3 éves gyerekekről lévén szó, meg nem állnak, nem lehet őket leállítani, nem lehet lefogni őket egy balvakocsiba. Nagyon túl kell biztosítsuk magunkat, hogy semmi baleset ne történjen. Aha. Bravo! Bravo!
Nagyon, igen, nagyon jó. Óvatosan. Igen. Nem volt egyszerű fürdetni persze őket. Természetesen, hogy ne csússzanak el, ne üssék be magukat, ne csússzanak el. Tehát volt egy bizonyos technika, amiben természetesen jó, hogy ott voltam és segítettem. Maga az etetés sem volt könnyű, mivel hogy ugye így, vagy így állt a kis fejecskék, és ezzel társulva a nyelőcsövük is. Tehát tulajdonképpen pépeset ettek, nem igazán darabosat, tudtak ők rágni, de megnehezítette ugye a dolgokat. Azért elég sokszor volt hányás, hányinger, de megoldottuk. Próbáltak egyedül lenni, de hát ez azért elég nehéz volt. De banánt például tudtak egyedül lenni, de inkább etettük őket. De raktam. Jaj, de finom babafürdetés. Ugye, hogy élvezi? De a tomar babuka shampoo ready. A szülők ehhez az új élethelyzethez is gyorsan hozzászoktak. Magyarországi segítőik mindent megtettek, hogy nekik csak az ikerlányokkal kelljen foglalkozniuk. Rabea és Rukaja mellett természetesen továbbra is ott volt Marian. Érzékelték egymást, fogták egymás kezét, nagyon szerették egymást akkor is, és hát biztos, hogy most is. A játék, mindig a Rabea elvette egy játékot, és ha megunta, odaadta a Rukájának. Tehát mindig ő volt a főnök. Én nagyon szeretek festeni, és akkor sokat festettünk. Nagyon szerették a színeket, együtt festettünk, tele volt a szobám a képekkel, úgyhogy közös játék, hát érdekes volt, minden esetre érdekes. A közös daltanulások voltak, nagyon szép emlékeim vannak erről, hogy szép magyar dalokat tanítottam neki, és azokat fújták a lányok, és hát a boci-boci tarka, meg a lánc-lánc eszterlánc körjátékoztunk, úgyhogy egy kis óvodás csoport volt. És én nagyon büszke vagyok rájuk, hogy ilyen szépen beszéltek már a végén magyarul. Ugyebár a műtét utáni hegeket is nagyon alaposan ápolnunk kellett. Ahol feszült a bőr, és pont volt egy heg, ott kellett nagyon alaposan figyelnünk a hegek minőségére, érgő lézereztés azért őket, hogy minél gyorsabban felgyorsítsuk a gyógyulásukat, speciális krémeket használtunk, speciális kötszerrel kötöztük őket, és ezzel sikerült a fertőzést megelőzzük, és hogy ilyen jó minőségű, megnövelt bőrszövetet kaptunk, ez mindennek az alaposságnak volt köszönhető, hogy 3 naponta cseréltük rajtuk a kötést, nem hagytuk váladékozni, nem hagytuk, hogy fedetlenül maradjanak. A gyerekek nagyon hamar hozzászoktak ahhoz, hogy először 1 litert, azt 1,5 litert, 2 litert, aztán 3 litert kellett cipelni a fejükbe. Nyilván változott az egyensúlyuk, és akkor már nagyon vigyázni kellett, hogy ne essenek el. A szülők és Marian nagyon vigyáztak arra, hogy ne menjenek nekik semminek. Itt a szobájukat is úgy alakítottuk ki, hogy ne legyenek kiálló tárgyak, ne legyenek éles eszközök a szobába. Most már arra is gondolni kellett, hogy a gyerekeket lelkileg is fel kell készíteni a szétválasztó műtétre, hiszen ennyi összenőve töltött idő után sokkolhatja őket az, ha a szétválasztó műtétből magukhoz térve egy szokatlan, teljesen új helyzetben találják magukat. Elmeséltük nekik, hát a szülőkön keresztül, hogy miért van szükség erre, nyilván lerajzoltuk gyerekeknek a gyermekpszichológusunk Zsuzsa segítségével,
kis mesébe tudtuk foglalni, kis bábukkal magyaráztuk el, hogy hogy történik az ez a tágítás, és hogy akkor miért szükséges ez ugye, hogy 2 külön baba lehessen. Tehát ezt a gyerekek nyelvén megpróbáltuk tudomásukra hozni, hogy miért van szükség. Ezt teljesen normálisan viselték, nyilván úgy, mintha ez az élet vele járója lenne. Egyrészt el lett nekik mondva nyilván, hogy szét lesznek választva, de ezt már szülők is mondták nekik. Aztán voltak ilyen gumibabák, amikkel eljátszottuk azt, hogy is van ez, a Marian ragasztószalagozta őket úgy a fejüknél, ahogy ők vannak, és akkor azokon elmeséltük, hogy na, most nézzétek meg, akkor ők most így vannak, és akkor az majd le lesz róluk szedve, és akkor szétszedték, se perc alatt szétszedték, és boldogan rohangáltak az egyikkel, a másik a másikkal. Csináltam én nekik ilyen meseterápiás foglalkozást a tárgykörben. A kolléganőm, pszichiáter kolléganőm lánya horgolt nekik tündéreket, akiknek a fejükön volt egy kis patent. És pont úgy lehetett őket összepatentolni, mint ahogy a gyerekek össze voltak patentolva a fejüknél. Zsuzsa rengeteg gyermekmesét átnézve talált egy történetet, ami egy hernyóról szólt, aki félt bebábozódni, de a végén gyönyörű pillangóvá változott. Ezt a mesét szőtte bele a kicsik mindennapi életébe. A célja az volt, hogy a gyerekek számára érzelmileg tegye átélhetővé a rájuk váró változást. Ezzel a módszerrel gyakorlatilag előre lemodellezte a gyerekeknek azt a folyamatot, amikor ők majd bekerülnek a műtőbe, elalszanak és külön testben ébrednek majd fel. Bár Rabea és Rukaja természetesen nem fogták fel, hogy milyen veszélyek várnak rájuk a szétválasztás során, a szüleik félelme a műtéttől természetesen hatással volt rájuk, és pontosan ezeket a félelmeket kellett kezelnie Zsuzsának. Azzal lehetett itt játszani, hogy a tündér meg a pillangó Bangladesbe átjár egymásba. Tehát a tündéreket ilyen szitakötőszerű szárnyakkal megáldott pillangókként ábrázolják. Úgyhogy azt is bele lehetett ebbe csempészni, hogy a tündér megkapja a tündért, a kis horgor tündérkét, ez volt az ő születésnapi ajándékuk, és egyúttal az valami, a tündérek a bangladesi hitvilágban, én kikérdeztem a Taslimát, a bangladesi hitvilágban nem őrangyalok vannak, hanem tündérek vannak, és a gyerekekre a tündérek azok úgy vigyáznak, és alakparancsait teljesítik a tündérek. Tehát ez nem egy idegen test az ő kulturális létükben. Taslimával meg volt szépen beszélve, hogy ő minden este mesélt nekik a pillangókról, ahogy altatta őket, akkor énekelgették ezt a kis éneket a tündérkékről, és születésnap, és akkor ilyen mesés körülmények között kapták meg a születésnapi ajándékukat, amik ezek a kis tündérkék voltak. শাড়ি পরছে বাবা শাড়ি পরছে এটা শাড়ি আব্বু তুমি চলো রাবিয়াকে তোমারটা দেখাও রাবিয়ার তোমারটা দেখাও এক্সচেঞ্জ করো দেখাও ওয়াও আন্টি বলছি যে এটা পলি ফেরি হ্যাঁ পরি És akkor mondja, hogy Pori! az a tündér. És akkor mondja, Rabea Pori. És pont úgy rakták őket össze, ahogy ők vannak, és valami hihetetlen boldogságban énekelt nekik meg. কেন আমি বসে একটু ভাত খাবো না জুজা মাদার এখানে বসো Közben a csapat újabb segítséget kapott. Egy Amerikában élő bangladesi viselkedéselemző Sanjida Kamal 2 hónapra a családhoz költözött, és segítette Zsuzsa munkáját. We worked a
alongside with psychologist Zsuzsa, we worked together, shared our ideas and planned, and we came up with strategies that we could use as a team moving forward. During the same time, I stayed in the same area as the twins. We worked on play-based therapy. I had them do a lot of motor imitations, verbal imitations, pretend play, because I wanted to use those components of applied behavior analysis and be able to use those for them during the therapy process that they would have to go through after the procedure. And that was exactly what we did from day one. Even we use the same terms as like, oh, show me thumbs up. That was part of motor imitation. And since she was used to that kind of language and instructions given to them in a play tone, Rabia responded to it very quickly. And it was a beautiful process to see how things that we use, strategies, languages that we use, we were able to implement post procedure. For Roqeya, we had similar plans for it. However, she needed a little bit more help and guidance and a bigger team. We really needed to strengthen our team. Zsuzsa, Marianna, szülők és mindenki, aki itt volt a gyerekek körül, egy olyan világot teremtettek Rabejának és Ruqajának, amiben egyrészt boldognak, tökéletesnek érezhették magukat, másrészt szép lassan felkészítette őket a rájuk váró hatalmas kihívásra. Hol a Maci orra? Ott a Maci orra, igen. Ez az én szemem. Hol a te szemed, Rabeja? Hol a szemed? Ott a Maci szeme, igen. Nagyon jó. Ott a szeme, igen. Most keressük meg a kezedet. Ez az én kezed, az a te kezed. Hol a Maci keze? Ott a Maci keze, ügyes. Ott a nyaka, ott a keze. Hol a lába? Ez az én lábam. Hol a te lábad? Ott a lába, ott a Maci lába, igen. Ők nem nagyon látták magukat tükörben. Ezt azért gondolom, mert hogy amikor én először tükröt mutattam nekik, akkor arra úgy rácsodálkoztak, hogy mint amikor a néhány hónapos gyerekednek mutatsz tükröt, és akkor így felfedező, hogy jé, az ott én vagyok. És lehet, hogy de ezt sosem nem kérdeztem, de csak gondolom, hogy lehet, hogy a szülők nem akartak nekik tükröt mutatni. Abból gondolom, hogy bennem viszont felmerült, hogy az egész, hogy kéne, hogy legyen egy testsémájuk, meg így az egész testüket talán jobban tudnának vele bánni, és a Gergővel beszéltük, hogy vegyünk nekik egy állótükröt. És amikor én felvetettem a szülőknek, akkor valami olyan riadalmat láttam az arcukon, hogy akkor én leálltam ezzel a projekttel, mert hogy azt gondolom, hogy ők meg akarták ettől valahogy óvni a gyereküket, hogy azok lássák magukat így egybe. Mert hogy más az, amikor egy ilyen kinesztetikus érzékelésed van arról, hogy ti most hogy is vagytok, meg megint más az, amikor látod is. Megyünk Dácsra? Jössz velem? Jössz velem? Hova jössz velem? Haza? Oda. Hova? Oda. Haza? Igen. Miközben a család élte a hétköznapi életét, a Cselekvés a Kiszolgáltatottakért Alapítvány segítői már magára a szétválasztó műtétre készültek. A tervezéshez az orvosok nagyon sok ilyen 3D-s modellt használtak. Ezek közvetlenül járultak hozzá a későbbi műtét sikeréhez. Nem egyszer életmentő segítséget adtak az orvosoknak. Ő pedig a férfi a 3D-s modellek mögött. Dr. Ceibert Kálmán állatorvos, kutató, tudós, akinek több szakterülete közül az egyik az anatómiai képalkotás. Egyszerűen fogalmazva, ő volt az, aki elkészítette a térképeket, amiket az operáló orvosok a műtétek alatt használhattak. Az elején a modellezésnél
még arra kaptam meg a feladatot, hogy az agyakat próbáljam meg minél élethűbben lemodellezni, hogy hogyan és miként tapadtak, illetőleg nőttek össze, illetőleg, hogy maga a bőrfelszín, illetőleg a koponyák azok hogyan néznek ki. És amikor ezt a feladatot megoldottam, és látni lehetett a részletgazdagságot, akkor jött a következő felkérés, hogy akkor meg lehetne csinálni, hogy ugyanezt ezzel az érfával, ami az angiográfiás eljárásból rajzolódott ki, meg lehetne mondani, hogy pontosan 3D-ben és térben hogyan néznek ki ezek az erek, mert fontos volt tudni, hogy az első elzárást követően van-e még bármifajta olyan ér, ami még mindig kommunikál, és ami ugye a végső műtétnek a kivitelezését eléggé kritikussá tegye tenni, hogyha még nyitva van. Zeiber doktor tehát nekiállt és elkezdte a gyerekek összenőtt agyáról készült 2D-s felvételeket összeállítani. Például ilyen képekről van szó. Ebben a rendszerben kellett megtalálnia, hogy melyik folt pusztán zaj a képernyőn, és melyik jelzi egy ér keresztmetszetét. Hogy hát lényegében ebből kellett így kibányászni, és látszódik, hogy ez a rengeteg ilyen fehér folt, közül lényegében elkezdem követni az ereket, hogy hova és miként mennek, és ez az ér is fut lefele, és itt folytatódik, vagy pedig az a kicsi ér. Ez körülbelül hány darab ilyen síkmetszet, amit itt látunk? Itt most 700-at látok. És milyen vastagságúak a lérek? Ez most 0,9 mm. 0,9, tehát majdnem 1 mm. Majdnem 1 mm-esek, igen. A rendkívül aprólékos munka végül elkészült, és nagyon fontosnak bizonyult, mert Zeiber doktor ennek a segítségével talált egy újabb közös eret, amivel ha az orvosok csak a szétválasztó műtét alatt szembesülnek, a kislányok jó eséllyel elvéreztek volna a műtőasztalon, vagy nem lehetett volna befejezni a szétválasztást. Vagyis Zeiber doktor a képalkotó módszerével megmentette a kislányok életét. Elég nagy kihívást jelentő feladat volt, mert lényegében egy zajos környezetből kivenni azt, hogy melyik fehér pont az, ami ér, és melyik fehér pont az, ami zaj, és így rétegről rétegre végigkövetni az egyes felvételeket mind a 3 fő irányból és síkból, az elég hosszú időt vett igénybe, és ezt követően, amikor megvolt ez az érfa, és kiderült, hogy van még a mélyben egy olyan ér, ami az első elzárást követően az áramlási viszonyok megváltozása miatt megnyílt, és ezért úgy kellett dönteni, hogy erre külön kiutazik megint az orvoscsapat, hogy elzárja ezt a fennmaradó eret. Ez már úgy mutatta ennek a fajta súlyosságát, illetőleg ennek a fontosságát, hogy mit is látunk a 3D modellen, és valóban ott van. És ehhez aztán hozzájött, amit én utólag tudtam meg, hogy amikor kimentek az orvosok elzárni ezt a bizonyos eret, amit a 3D modellen láttattam, akkor nekiálltak a műtétnek, és keresték az eret ezzel az angiográfiás eljárással, miközben már ott voltak az elzárásra készen, és keresték 10 percen, 30 percen, 50 percen, 70 percen keresztül, és nem mutatkozott meg, és kitartottak, mert azt mondták, hogy ott kell lennie annak az érnek, és a 80. perc után találták meg, és utána tudták ezt szépen elzárni. És én ezt utólag tudtam meg, és innentől kezdve ez még nagyobb felelősséget rakott rám, és átéreztem annak a súlyát, hogy itt, amit a modelleken keresztül én mondok, az nem csak arról szól, hogy oké, nagyjából hogyan is miként néz ki a feje, vagy az agya, vagy az érhálózata, hanem ennek konkrét vonzatai vannak, anyagi vonzata is, ugye, ami egyrészt a kiutazást jelenti, illetőleg akár a gyerekek életét jelentő, mert ugye ehhez egy plusz altatás kellett, egy plusz beavatkozás, utána pedig, hogyha ez megtörténik, akkor a végső műtét sikerességét jelentősen befolyásolja, hogy minden ér le van-e zárva, és minden úgy van-e, ahogy a nők azt látják, és ahogyan én azt láttattam. Így Hudák doktor és Csókai doktor még egyszer visszatértek Bangladesbe, még jóval az iszlám család magyarországi útja előtt, és a korábban már elmesélt módszerrel elzárták ezt az újonnan megtalált eret is. Zeiber doktor a különböző képalkotó módszerekkel készített felvételeket felhasználva készítette el Rabeja és Rukaja összenőtt fejeinek olyan számítógépes 3D modelljét, aminek a lehető legapróbb részleteit is tüzetesen meg lehetett vizsgálni.
Itt azonban még nem állt meg. A számítógépes modellekből kinyomtatták a kézbefogható, valós 3D modelleket. A modelleknek egy része már ennél jóval több született az idők során, csak itt az ilyen lényegesebb dolgokat mutatnám most meg. Egyrészt még a kezdeti stádiumban, amikor ez az összenőtt koponya volt, itt már egyébként látszódik, hogy hol és miként voltak ezeknek a szövettágítóknak a benyomatai, és hogy milyen súlyos helyzettel kellett szembenézniük azkor, amikor el kellett dönteni, hogy szétválasztható a két gyerek, ugyanis ilyen mértékű koponya összenövés egy fejnél összenőtt gyereknél elég ritkaság, és jó pár orvoscsoport ezért is nem vállalta. És ugyanezt meg tudjuk nézni, hogy ez csak a koponya, de hogyha áttekintünk magán a bőrön, akkor ez pont úgy mutatná meg, hogy átlátszó minden bőr, illetőleg koponya, viszont benne látjuk az agyakat, illetőleg ezt a vénás hálózatot, hogy az erek hogyan és miként hálózzák be, azaz már az ember rögtön tudhatja, hogy amikor ezen a területen meg szeretné nyitni a bőrt, akkor alatta pontosan melyik tekervényt találja, vagy pedig ebbe bele tudunk nézni a másik irányból, és akkor látjuk, hogy például az egyik metszeti képen kisagya és a nagyagya hogyan helyezkedik el, illetőleg az az összenövés, ami még az agyuk mélyén volt, az pontosan hol és miként várható. Úgyhogy ez is a vizualizációhoz sokat segített, ugyanúgy, mint amikor már azt terveztük, hogy milyen módon vesszük le azt a csontívet a fejről, és hogy hogyan és miként fog feltárulni az egyik meg a másik agy, és hogyan kell megtervezni azt a műtéti menetet, amikor előről, illetőleg a hátulról szétválasztják az egyes gyerekeknek az agytekervényeit egymástól. A pataki doktor által irányított orvosmisszió időnként olyan helyekről kapott segítséget, ahonnan nem is várták. Ez a cég 3D-s nyomtatással foglalkozik. A Zeiber doktor által elkészített számítógépes modelleket itt és ilyen módon nyomtatták ki. Ez egy folyamat volt, tehát nem egy... Tehát az elején az volt a legnagyobb problémája a Csókai doktor úrnak is, hogy te jó ég, de hogyan kapcsolódnak az agyak. Hogy nincs-e olyan, hogy az egyik rész belenőtt a másikba. És akkor csak külön csináltunk neki egy agymodellt, tehát a két gyereknek az agyát egyben kinyomtattuk, rugalmas anyagból, mert azt is lehet, annak érdekében, hogy ő szét tudja szedni. Tehát még hol? Tehát még akkor még szó sem volt arról, hogy hogyan lesz szétválasztás, meg semmi, ez kb. Egy éve, másfél éve volt. Kinyomtattuk a két agyat, és hát óriási volt, nem lehetett megállítani, ott azonnal helyben ő szétszedte. És akkor látta, hogy a két agyrészben alul van egy kis hát nem is tudom, nyúlvány, nevezzük el, biztos, hogy az orvosok másképp hívják, ami közös volt a két agyban. És akkor látták életükben először ezt. Nem látták korábban. Tehát a CT-n, meg az MR felvételken végignéztük óriási képernyőn mindenhol, és nem lehetett látni, hogy hol van ez a kapcsolódás. És igazándiból ebből is azt lehetett látni, hogy ez a szétválasztás, ez nem is igazán szétválasztás volt, hanem leválasztás. Tehát az egyik gyereknek a fejlődés az hátrébb volt. És azt is meg lehetett látni ebből a kapcsolódásból, hogy melyiké. Nem szeretnék neveket mondani. De a lényeg az, hogy tudom, hogy egyszerűen nem tudták elképzelni, hogy ott fogja a keziben, és csak az agyat, semmi mást. Akkor nem érdekelte, hogy néz ki kívül, meg hogy koponya, bőr, meg nem, semmi. Csak az agyat fogta a kezébe, és szétnyitotta, és rá tudtak mutatni, hogy na, ezt kell majd jól elvágni ahhoz, hogy szét lehessen szedni a két gyereknek az agyát. Nem csak a koponyák és az érhálózat készültek el 3 dimenzióban, hanem több szabás minta is, amelyek az expanderekkel kitágított bőr megfelelő elosztását segítették. A sarabélyát pedig egy kicsit távolabbra elvisszük. Most van óra 30. Még van egy 10 perc. Jó. Így egy picit távolabb legyenek egymástól, de így akkor most meg tudod nézni mind a kettőt. Szeparáltuk őket egymástól. Picit mozgásd minden irányba, Alice. Plastikai sebészeti szempontból le tudtuk modellezni
a szövettágítóknak a várható hatását és következtetéseket tudtunk levonni azzal kapcsolatban, hogy a szövettágítókkal növesztett plusz bőr, mert itt a 7 hónapos magyarországi kezelés során tudtunk megtágítani, azok milyen módon kerüljenek elosztásra a két gyerek között, hogy mindkét gyerek koponyájánál létrejövő nagy defektust, azaz szövethiányt be tudjuk fedni. Folyamatosan készültek a különböző 3D-s modellek, de közben már szervezni kellett a csapat kiutazását, és természetesen előre pontosan meg kellett tervezni a műtét menetét is. Még biztosan kell, az egy karmester, egy olyan ember, aki... Az te vagy egyben. Te vagy lehetek én, de én szerintem egy tőlünk kívülálló orvosnak kellene lenni, aki abszolút tudja azt, hogy most ez a fázis jön, az a fázis. Geri, Mert én elkezdek operálni, de valakinek már készülnie kell, a következő csapat készül. Én nem fogom tudni, amíg szabad lebe. Ott van, nem fogunk, de úgy lesz, hogy Geri operálni, meg otthon. De kell egy ember, akit lehet kézzelni. Úgy is vagy beírva, hogy a fő koordinátor te vagy. Te kezded, és te fejezed be maximálisan. Ekkor már kicsivel több mint fél év telt el a bangladesi család Magyarországra érkezése óta. Azt éreztük, hogy nem látogatók, nem vizsgálatra érkeztek, nem majd holnap után már mennek vissza, hanem elkezdték felvenni a mindennapok ritmusát, elkezdték ők is kialakítani magukban, és tényleg nagyon gördülékenyen kialakítani magukban azt, hogy mi történik a ház szabályai szerint, mert azt ugye nekik azért tudomásul kellett venni. Elfogadták a ház szabályait, illeszkedtek és beilleszkedtek ott a közösségbe. Már tudták, már a bizalom kiépült, hogyha kilépnek az utcára, mire kell figyelniük, ha a gyereket elviszem, mire kell figyeljünk, ha hétvége van, akkor hogy lassul be a történet, a hétköznapok ugye a vizsgálatokkal, a jövésmenéssel, a vásárlásokkal, a hétvégére való rákészüléssel hogyan zajlik. A legvégén azt, hogy mondjam, hogy nem akartak elmenni. Tehát akkor már az a fajta napi, rutin, életvitelszerű, a gyerek iskolába járt, a nagylány, azt megszerveztük, hogy hozzuk, visszük, papa vitte, hozta, önállóan villamossal közlekedtek, tehát itt éltek. Olyan volt, minthogyha Budapesten élne egy külföldi család. Aztán eljött a pillanat, amikor az orvosok úgy ítélték, hogy minden készen áll arra, hogy megtörténjen a szétválasztó műtét. Több mint 40 orvos és műtős állt készen arra, hogy Bangladesbe utazzanak. Azoknak, akiknek most el kellett köszönni a családtól, egyáltalán nem volt egyszerű. Mondta, hogy viszlát Budapest. Papa Budapest. Mond, jövök vissza. Az érzelmi kötődés az a sírás-rívásban mutatkozik meg, amikor ők visszamentek. Tehát egyikünk se tudta a másikat elengedni, csak úgy, hogy tudjuk, hogy most az következik, hogy elmentek, és az következik, hogy megműtik a gyerekeket, és az következik majd, hogy talán soha többé nem látjuk egymást. Tehát ebből kifolyólag, és abból a kialakult kötődésből én azt gondolom, bár én mindig is próbáltam ezt a 3 lépés távolságot megtartani, nekem nem sikerült páciensként tekinteni rájuk. Én abszolút gyerekemnek éreztem, amikor én elvittem, és egy gondoskodó anyaként álltam mellette. Bár soha nem szerettem volna ebbe a szerepbe megnyilvánulni, mégis a féltés, amit észrevettem magamon, az odaadás, a mindennek kiterjedő információ átadása, mégis azt gondolom, hogy igenis kicsit egy ilyen anyáskodó szerepet töltöttem be mellettük. Ezek már az utazás előtti utolsó pillanatok. A Magyar Orvosmisszió tagjai végül elindultak, hogy belevágjanak életük legkomolyabb kihívásába. Majdnem 7 hónapnyi komoly összpontosítás és figyelem után
sikerült az ikreket olyan állapotba hozni, hogy úgy véltük, hogy mindent megtettünk annak érdekébe, hogy a plasztikai sebészeti szövettágítással egy esetlegesen sikeres műtét során be fogjuk tudni fedni a lágyrészeket saját szövetekkel, tehát nem lesznek kitéve fertőzésnek, és a műtét nem ezen a részen fog múlni, a műtét sikeressége, a gyerekek életképessége, szövődményeik vélhetően nem feltétlen a plasztikai sebészeti szövethiányon fognak majd múlni. Amikor fölszállt a gép, akkor egy hatalmas kő esett le a szívemről, ezt lehet mondani, hiszen úgy éreztem, hogy itt Magyarországon, amit lehetett, mindent megtettünk a kicsikért, és ennek a történetnek egy újabb, nehéz fejezete következik.